ember által talán egy kicsit összement világunkban, ahol minden látszólag fénysebességgel mozog és kajnyújtásra kerül, a fiatalok szeretnek mindent most, csak nekem azonnal megtapasztalni, elérni, kipróbálni. Céljaik eléréséhez azonban gyakran hiányzik a tervezés, a fokozatosság, a kitartás. A korszerű mai versenyzés pontosan mi is jelent. De azt, hogy a feltételrendszert nem teremtjük meg, azt azért tudtam, és elkezdtem komolyan menni a tervezést. Ugyan voltak előterveim, meg szórakozások korábban is tervezgettem, de amikor ezt a zöld lámpát megkaptam az anyagra, más szponzorokkal beszélgettem ők, és azt mondták, hogy vágjál bele, ez fantasztikus lehetőség, csináljuk mi a magunk részéről támogatjuk, akkor úgy nézett ki, hogy ennek minden feltétel összeáll. Először életembe építettem karbonanyagból, korszerűanyagból hajót. Persze nem probléma nélkül. Először történt